bevezettek a társaságba, 15 éves voltam. Csak azt kéne. De már akkor tudtam, hogy a szerep, amelyre ítéltettem, nevezetesen, hogy maradjak csöndben és tegyem, amit mondanak, kiváló alkalmat ad arra, hogy hallgassak és figyeljek. Nem arra, amit az emberek mondanak, az természetesen nem volt érdekes, hanem arra, amit elrejteni próbálnak. Gyakoroltam a szemtelenséget. Zord bűnös vagyok, azt hiszem. De jól érzem magam. Csak az zavar-e semmiben, miért nincs bűnöm, ha van. Hogy bűnös vagyok, nem vitás. De bármit gondolok, az én bűnöm valami más. Ten együttű dolog. Mint fösvény eltűnt aranyár, bűnt keresem én. És hogy gyónjak, kávézni hívom meg ismerőseim. Elég nagy bolond volt, hogy elhagyta kegyedet. Rájött, hogy a férfiakat szereti. Ha? Megmondom, mi lesz. Leteszed szépen ezt a porrat, és adsz nekünk 2 viszkit. Gyermekkoromban elszántam magam, hogy szólok Istennek, ha van. De nékem ő égő csipkefenyérben meg nem jelent. Se borban és kenyérben. Hiába vártam sóvár irigyen, nem méltatott rá, hogy őt higgyem. Laci? Mi van ott a múltkor is?
amiről beszélünk, az a T. Noctuabundus 04. Igen. Ez a mi büszkeségünk, teleportálni. Kedves nézők, szeretném önöknek bemutatni dr. Semlaki Mariant, aki egy elképesztő, én szerintem elképesztő kísérletet fog nekünk bemutatni. Rendben. A gép neve T. Noctuabundus 04. A tudomány vagy valami más nagyot lép előre. Kedves nézők, azt hiszem, hogy egy történelmi kísérletnek lesznek önök is a szemtanúi. Megtenné, hogy bekapcsolja a kimeneti pontot? Én? Igen, ha megkérhetem. De azt kell, hogy mondjam, hogy... Készüljetek, 20 másodperc élőadásig. Azt fogjuk csinálni, én beköszönök élőadásba, arra kérem, hogy maga menjen fel a készüléket bekapcsolni, jó? Már is, mert mindjárt kezdünk. Megtennék, hogy egy kicsit hátrébb állnak? És már itt is a kávé, egészségére. Mivel tartozom? 360 lesz. Utazik? Igen. Balatonra. Az jó. Kezi csokon, köszönöm. Viszontlátásra. Jó utat. A felhők közt az égen az volt az első gondolatom, hogy hány éve már, hogy hanyatszorra futok neki, és hogy most talán végre sikerül. Hogy ott lesz, és nem valahol máshol. Ő lesz az, és nem valaki más, hogy mindig. És aztán csak néztem a felhőket, mert a gép pont úgy fordult, hogy a fény a szemembe mart, és már nem tudtam másra gondolni, csak arra, hogy itt ülök újra. Megint a felhők felett. És hogy lehet, hogy ez az egész ez a sors, vagy mi, pont úgy játszik velem, ahogy én fütyülök. Hi, I'm Szilvia Darnyik. Nem érek rá, most ne zavarjatok. De nekik időpontjuk van, Mr. Walter. Jaj, Edina, megint csipog ez a vacak. Miért ilyen apró itt minden? De túl picik a gombok. Halló? Halló, Mr. Walter, áll a forgatás.
Sajnos nem működik az elektromos állatcsorda. Nem mondtam, hogy számítógéppel kell csinálni. De benne van a szerződésben, hogy nincsenek számítógép trükkök. Na, jó, van, rohadt életben. Oda megyek. Edina, vegyen egy taxit. Jó, gyerekek, nem érek rá. Edina, és nyugodsz a többi közé. Köszönöm, fiúk, hogy itt voltatok. De minden nap elolvasnék egy forgatókönyvet, 10 év menne rá. Szerinted hány napig tartott a forgatás? 49? Bingo! Nem azt mondtad, hogy behívnak próbajátékra? Vagy nem te vagy az ügynököm?